Sziasztok! Köszöntünk sok szeretettel, engem Elekes Enikőnek hívnak, Sziasztok, én Gecsényi Enikő vagyok. és mind a ketten már több mint 7 éve tapasztaljuk az eszenciális olajoknak a hatását, és a diffúzereknek az előnyeit. Rengeteg oktatáson részt vettünk, tapasztaltunk, úgyhogy szeretnénk most ezt a beszélgetést, ezt a podcast beszélgetést edukatív céllal felajánlani, hiszen azt veszük észre, hogy a köztudatban nagyon sok téves infó van, és rengeteg olyan minőségű, gyatra, Kínából származó ócska műanyag, diffúzer, ami az egészségünkre nézve azt gondoljuk, hogy ez egy sokkal nagyobb kockázat, mint ahogy ezt véljük, mert ez nem csak egy divat vagy egy menő dolog, hanem igenis iszonyat sokat köszönhetünk neki. Ennek te mit tudsz ezekről a DMS, vagy nem tudom, Hát mesélj valamit. én nagyon örülök igazából annak, hogy az utóbbi években, mondjuk a 7 évvel ezelőtthöz képest, akkor még Mhm. kimondtam a számon, hogy diffúzer, és mindenki csak Mi kamillázott, ez a hogy szó? mi ez a Aha. szó, meg ez mit jelent. A párásítást, mint olyat, azt ismerték általában az emberek, de ugye ez nem párásító gép. Ez szerintem fontos az elején tisztázni, hogy egy Így, diffúzerbe egy pár deci víz, egy-két deci víz kerül, ami ugye nem párásítja a levegőt, hanem csak csak párologtat bizony. párologtatja az illóolajat, amit beleteszel, meg azt a kis vizet, ami benne van. Persze lehet párásítót is kapni, amiben van eszenciális olaj is tehető, de általában a hétköznapokban kapható tök drága készülékekben ez tilos, mert tönkreteszi az Igen, illat. marják. Így van, Igen. mert ugye ezek a doTERRA-nak a tiszta eszencia, ezek sűrű, terápiás minőségű dolgok, amelyek a, akkora előnyt tudnak élvezni a szervezetünkben, amikor megiszunk őket, hiszen őket meg lehet inni, mert kimossa bennünk lévő toxinokat, lerakódásokat, ugye a tömjén a méltán híres az agyi toxinokat is, amit szinte semmi nem tud áthaladni az agyérgáton, ez nagyon különleges, de hogy igen, ez a Igen. Szóval minőség. én annyit akartam csak mondani ezzel, hogy én örülök, hogy maga az, hogy a diffúzer, mint olyan, az egy ilyen trendi dologgá vált, ez most már tényleg hozzáférhető bárki számára, annak viszont már kevésbé örülök, hogy ugye Mhm. mindennel kapcsolatban a minőség az itt is, hát hagy kívánni valót maga után. Itt is vannak ugye Igen. óriási különbségek, viszont amit elkezdtem észrevenni, hogy árban már viszont nem. Tehát, hogy Nincs akkora különbség, nincs ugye? akkora különbség a minőségi diffúzer és a gyatra minőségű, akár toxikus diffúzer között árban, mert ugye észrevették a cégek, hogy hát az árazásnál nem járnak jobban, hogyha egy olcsóbb diffúzert dobnak a piacra. Egyrészt, mert ez nem egy ilyen fogyasztási termék, hogy veszel egy diffúzert, és akkor egy év múlva kidobod, hanem Így van. normál esetben évekig használsz egy jó minőségű diffúzert, ezért nem éri meg olcsón adni. Másrészt pedig a versenytársakhoz igazodtak. És most már gyakorlatilag a tényleg nagyon jó minőségű dotárás diffúzer egyenárban van a DM-ben, meg a Rosszmanban kapható kis diffúzerekkel, ami nekem nagyon vicces, mert hogy teljesen más a kettő különbség. Igen, összesen hasonlítható, és amit tapasztalunk ugye ezeknél, hogy nem is tudják szétporlasztani elég apróra, és nem érződik az illat, mert ez a nehéz sűrűolaj leúszik, vagy pedig elkezdi ezt a műanyagot tönkretenni, hogy a doTERRA-nak a diffúzerei, amely műanyagból készül, az edzett műanyag, tehát az teljes mértékben sérthetetlen marad, nem is teszi tönkre, és van egy műanyag, ami kioldódik ilyenkor, és ezt lélegzi be az ember, ami kifejezetten káros, és ugye mi a diffúzer jelentőség? Sok esetben pont az, hogy a gyermekek számára a legjobb eszenciális olajbeviteli mód, és adunk egy pofont az egésznek, mert közben meg terhelve van a mája, a légzőszervrendszer, a kiválasztószervrendszer, és azért ennek következményei vannak. És ugye sokan ezért ki is dobigálják a diffúzereket, és utána van az, hogy kipróbálják ezt az ultrahangos minőségét. Az enyém ez most üveg, amit itt kocogtatok, de van gyönyörű kerámiából valós, hogy szinte ezek ilyen művészeti darabok, amik így szépé teszi az otthonunkat, mert szerintem tök jó, hogy valóban felhozza a dizájnt és a esztétikai látványt az otthonokba, de az egészségügyi előnyeit azt szerintem át is nézhetnénk, Igen. mert sokkal több, mint amit hirtelen gondol az ember. Hát először is szerintem fontos azt tisztázni, hogy lehet, hogy sokan a diffúzerre úgy gondolnak, mint egy ilyen illatosítóra, mert hogy tökre trendivé vált az, hogy Ja. illatosítjuk a lakásokat. A boltokban is már illatosítót használnak, minden márkának van egy saját illata, és az, hogy állandóan fújkáljuk ezeket az illatokat, ez ilyen trendivé vált. Ugye lehet a boltok polcain a almáspitétől kezdve a mindenféle gyümölcsillaton át, meg az ilyen fantázia nevű illatokon át kapni tényleg mindent, meg lehet Miközben ugye ezek nem létező dolgok, tehát ezt ez akartam mondani, hogy hozzáfűződnek. azt Aha. azért tudni kell, hogy ezek az illatok, ezek a mesterségesen kreált illatok, ezek valójában nem léteznek. Hát lehet, hogy idézőjelben jó illat az elején, de hogy milyen az egészségügyi hatása, abba ugye később gondolunk csak bele. De ugyanezeket a parfümöket használják ugye a mosószereknél és társainál,
Mindegy, most a lényeg, hogy a diffúzerre kezdjünk el úgy gondolni, és ezt szeretném most így tisztázni, hogy ez egy egészségügyi, terápiás eszköz valójában, és nem csak egy jó illatot közvetítő kis készülék. Igen, Úgy igen. tud lenni egy egészségtámogató eszköz, hogyha jó eszközt választunk, és olyan eszenciákat használunk bele, ami nem károsítja az egészségünket, hanem javítja az egészségünket, és terápiás minőséget ad, mert az egy dolog, hogy illatos, meg jó illatú, de hogy hatóanyag szinten mi van benne, meg mennyi, valójában az fogja megmutatni azt, hogy tényleg jobban alszunk-e tőle, tényleg kitisztul a légutak, hogy tényleg lenyugtatja az idegrendszert és társait, vagy éppen ellenkezőleg. Igen, és engem nagyon megfogott, amit mondtál, hogy így bemegy az ember akár a gyógyszertár, akár drogériákba, tök mindegy, ugyanazt a silány minőséget kapják, és hogyha rá van írva, hogy 100%-os, ezzel szoktak az emberek így megnyugtatni önmagukat, akkor az rendben van. Nem, mert nincsen illóolajszabályozás az európai piacon jelenleg. Ez azt jelenti, hogy bármire ráírhatják, hogy 100%-os, hogyha van benne, Ha van ö, benne, igen. ha Én úgy van tudom, hogy benne. az Európai Uniós szabályozás kimondja, hogy ha 50, nem, ha 49 százalék, Igen. 100%-os illóolaj van a termékben, akkor ráírhatják, hogy 100%-os illóolaj. Csak ugye kérdés, hogy mi a többi százalék. És Így ugye, van. ha tegyük fel, az a 100%-os illóolajnak még van terápiás értéke is, akkor is az a többi, az nem csinál inkább rosszabbat, mint Hát jót. igen, ezek a hordozó anyagok, amik nem ismerünk, meg ugye nem a tüdőbe való első körben, tehát pont ez az, hogy a tüdő, ami nem tud cenzúrázni, mert nincs védőhálója, mert ugye a többi szervünknek van, akkor elég nagy területet fed le, és ott azonnal bejut a véráram, és azonnal lerakódik a májkarcinogén hatása, a hormonmoduláns hatása, és ugye, amit mondta, hogy rá van írva, hogy állatvilágra veszélyes, sok esetben nem engedik, hogy bőrhöz érintkezzen, pont ez a döbbenet is ellentmondás, hogy ezek a legjobb bőrjavító olajok, a teafától kezdve a lemondáig, a Hát én tömjénig. szakmai céllal esküszöm, csak arra voltam kíváncsi ezekbe a drogériákba, hogy az a rengeteg tényleg nagyon szép dizájnú választékból egyáltalán találok-e olyat, amire rámerik írni azt, hogy mondjuk belsőleg fogyasztható. És akkor olyan alap gyógynövényeket néztem meg, ami amúgy tudjuk, hogy belsőleg fogyasztható. Hát egy levendulateát meg Hát lehet, meg a hogy rozmaringot gyógyszertárba. is. Rozmaringot használjuk fűszernek, a borsmentateát árulják a gyógyszertárba is. Egy illóolajnál nem Tehát igen, szabadna, hogy létrejöjjön olyan káros anyag, ami elveszi ezt a lehetőséget, hogy belsőleg igen, fogyasszuk. igen. Általában ugye ezek a káros anyagok két irányból jöhetnek. Az egyik, hogy olyan helyről származik a növény, ami ugye nagyon szennyezett, és mivel ez egy koncentrátummá válik, ha lepárolják, akkor a szennyező anyag is koncentrátum lesz benne, tehát mérgezőbb lesz, mint egy tea fűben. A másik, hogy hozzátettek olyan anyagot az illóolajhoz, ugye a gyártás során, ami belsőleg fogyasztásra alkalmatlanná teszi. Igen, igen, ezek a vegyipari Bocsánat, termékek. csak így nagyon, nagyon fel voltam ezen háborodva, hogy Uh-huh, a uh-huh. gyógynövényként árult termékekre rá van írva, hogy a környezetnek káros, tehát nekem is, de ott van a polcokon, a kisbaba cuccok mellett, és úgymond arra sarkal engem Sarkalgat. a marketing projektjük, mert hogy olyan a dizájn is, meg minden, hogy én ezt párologtassam mondjuk a gyerekemnek. Holott mondjuk a 90%-ánál, vagy több 99%-ánál még a bőrre kenhetőségre sem volt alkalmas a termék, Igen, mert mert irányba, allergének. hogy ha bőrrel érintkezik, akkor azonnal forduljon az orvosához. A száj, tehát a belső fogyasztás az kizárt, az egyiknél sem volt. Teljesen. Igen, igen, hát jó lenne tényleg ezt így közhírét tétetni, hogy ezek a WC illatosítóktól kezdve ezek nem alkalmasok arra, hogy egy ember közeledjen és tapasztalja, mert nagyon durva. Tehát, hogy ezért van az, hogy ennyi pajzsmirigyes, ennyi terméketlenségi probléma, tehát ezek az eredői nagyon sok esetben. Hát meg a veszély részére nem hívják fel olyan szinten a figyelmet. Én most elmesélek egy saját sztorit, rövid amúgy azért gondoltam, hogy ide behozom, és pont egy diffúzerrel kapcsolatos volt. Amikor az én kicsi fiam fél éves volt, akkor be kellett vinnünk az ügyeletre egy ilyen kis hasmenés miatt, csak tényleg biztos, ami biztos, mert hogy fél éves volt, és nem mertünk akkor ugye bármi más csinálni vele, és ott Aha. voltunk a kis gyerekügyeleten, amúgy semmi baja nem lett, és ott mellettünk ült egy kislány, körülbelül ilyen 7 éves volt a nagymamájával, és a fél arca ilyen nagyon piros volt. És kiderült, hogy azért, mert hogy a diffúzer fölé hajolva citromfüvet párologtattak a diffúzerbe, és odahajolt a gőzéhez. És ezt nekem meg sosem mesélted, És ez atyavilág. engem lesokkolt, mert oké, a citromfű egy csípős olaj, de hát töményen kéne bemasszírozni az Így, arcomba, hogy egy kicsit kipirosodjak, hogyha egy doterás citromfűről beszélek. Tehát itt meg a sima kis gőze olyan szinten szétmarta a kicsi arcát,
hogy elmentek a hogy el kórházba. kellett menni az ügyeletre. Ö, Igen, és úgy meg emlékezz vissza, a kezdetek óta a napos csecsemőknek a diffúzert ajánljuk, az a legbiztonságosabb és állatbarát, gyermekbarát, és hogy tényleg elősegíti azt, hogy a levegőben terjedő baktériumokat megkös, ezért szeretnénk nagyon például olyan közösségi terekbe, óvodákba már mérhető dokumentáción, hogy mennyivel kevesebb a hiányzásos órák száma, nem penészesíti be a levegőt, nem kell tartani tőle, mert eznek nem az a funkciója, és a doTERRA eszenciával funkció szerint tudjuk beletenni az olajokat. Ugye hát, hogy most a passzívan kis tudjuk kezelni a passzívan családokat. tudjuk kezelni a családot, azokat is, akik mondjuk nem annyira nyitottak, vagy ők másban keresik a megoldást, de így tényleg a nagypapától kezdve ott berakni egy 5-10 órás menetidőt, és ez pénztakarékos is egy 4-5 cseppel, egy ilyen hosszú idő alatt egy csomó ember és rokon élvezheti, nem fertőzik át egymást, ha köhög is van az, hogyha fenyőfa illatot akar az ember, és valódi szibériai fenyőt, vagy Douglas fenyőt Új-Zélandról, akkor azt tudomást szerezhet, hogy a doTERRA-ban az a 46 beszerzési helyről, ott helyben történik a lepárás, és tuti az kapja, nem pedig egy vegyi labor terméket, amit ők kemikália útján, meg kémiai struktúra által létrehoznak, és ami természetellenes. Például, aki szeretne megnyugodni, akkor nyugtatóolajat tesz. Vagy ha pont vizsgákra készül, most nagyon sokan a fél évzárások vannak vizsgaidőszak az egyetemeken, akkor az kognitív funkciókat erősít, a rozmarin, stb. Én Memóriajavítókat. ezt tapasztaltam, amúgy nekem nagyon jó volt így 4 évvel A ezelőtt. tanulásnál, vagy így? Igen, igen, hát ugye az egyetemista évek alatt még nem ismertem a doterrát, meg az illóolajokat, és én nagyon küzdöttem a magolással, nem tudok magolni, csak megjegyezni, tanulni, érteni a dolgokat. És akkor 4 évvel ezelőtt, amikor csináltam a PhD-met, akkor kénytelen voltam munka után este tanulni, és nekem elképesztő tapasztalás volt a diffúzer önmagában, hogy ennyit tudtam tenni az ügy érdekében, ez mindig ott volt mellettem, és ugye memória javító, koncentráció segítő olajokkal olyan Ha? érzés volt, mint most esküszöm, mint amikor mondják, hogy tedd be a párnád alá a könyvet, és megjegyzed, hogy Mm. hülyeségeket, már bocsánat, de tudtam úgy megjegyezni, hogy nem tudtam, hogy miért, meg hogyan csináltam, mert nem volt értelme valójában, amit megjegyeztem, nem a szokásos rendszer volt a fejemben, csak megmaradt. Sokkal jobb. Igen, egyébként a rozmarin összeköti a két agyféltekét, és ez nagyon jó, de egyébként most látjátok, hogy itt van az orrom alatt gyakorlatilag, és semmilyen nemű nedvesség nincs, pedig már mióta beszélgetünk, mióta van itt. Ez egy hideg, persze száraz, tehát ez tényleg az otthonás esetben nagyon biztonságos, és az immunrendszer növelése esetén pedig már amikor látja az édesanyja, hogy csillog a kicsi szeme, valami lesz, akkor azonnal, de amúgy is, ha menne minden nap, akkor ugye sokkal kevesebbet kéne ezt megtapasztalni. Úgyhogy én szerintem ezt, hogy ugye a mécsesek, az mindenki legyen kedves elfelejteni azokat a bizonytalan helyről származó, tehát almás pite illat ilyen nem létezik, tehát ugye ez már veszedelem, hogy meg ugye mangó illat, nincs a gyümölcsnek azon része, amiből ki tudna eszenciát nyerni bárki is. Ezért És azok az tudod, ég. azt nehéz megérteni szerintem az embereknek, hogy ebben mi a rossz, hogy most van egy illatos gyertya. Semmi rossz nincs benne, csak annyi, hogy egy kemikáliát, egy égés terméket lélegez be, ami ugye az idegrendszerre van hatással, és mi a hatása? Leterheli, károsítja, és megzavarja. Gondoljatok bele a parfümök szagolgatásánál, hogy egy idő után megfájdul az ember feje. És ugye ott nagyon direkt beillatolod, tehát ott érzed is, hogy egy 10 perc múlva mondjuk megfájdul a fejed, hogyha túl sok parfümöt lélegzel, vagy minimum kávét kell, valami természetes dolgot szagolnod, hogy érezzed a különbségét, mert annyira Így, mindegy. így van. És Ez, mondjuk ez egy fontos. mangó illatú gyertyánál a legnagyobb probléma az, hogy passzívan kapja az egész család, vagy te azt a kémiai terhelést, ami az idegrendszerednek egy rossz irányú stimuláns. Tehát mit okozhat? Fejfájás, Koncentrációzavart, fejfájást, hosszabb van távon ugye rossz közérzetet, akár ilyen ez a zsémbesség, depresszióra. nyűgösség, mert ugye Igen, azokat az igen, nem idegeket tudod, hogy mi a ingerülik. bajod, de van valami, ami nem oké. És ezt ugye annyira passzívan kapjuk, hogy megszoktuk, hogy magunkra fújjuk a parfümöt, hogy ott megy az Airwick illatosító a És nem tudja, hogy fürdőszobába. mitől könnyezik a szeme, nem Igen, tudja, hogy mitől viszket a orra mindene. Igen, igen. ezek össze tudnak adódni. Egyébként érdemes ezt a kitakarítani, ezt a rengeteg felgyülemlett dolgot. Csak mindegy, azt szerettük volna, hogy tényleg ez így a mécsesek, a gyertyák és ezek a veszélyes műanyagot magukból kiengedő diffúzerek, ezek ne legyenek természetesek, mert valóban többet ártunk, mint használunk vele, és mi azért vagyunk, hogy meg tudást adjunk, edukáljunk, hogy tényleg mit tud egy olyan eszencia, aminek küldetése van, ami a természet alkotott, nem nyújt hozzá emberi kéz, hanem csak egyszerűen a legtisztább formában beszerzés palackozza számunkra.
Úgyhogy remélem, hogy felnyitottuk valamelyest a szemeteket, Még újdonságokat olyat is hadd tegyek hallottatok. hozzá, hogy én azt Aha, kívánom mindenkinek, na, akár így az plusz. ünnepekre, vagy hogyha máskor hallgatják ezt a videót, akkor későbbre, hogy azt érezzék, hogyha van egy diffúzerük, mint hogyha egy boszorkány konyhába lennének, ott van egy kis üst, amiben, hogyha van ugye egy olajpalettájuk, akkor össze tudnak keverni hatásokat, és olyan dolgokat, ami az egészségükre, meg a hangulatukra, a mindenükre jó hatással van, és ezt ugye bármit, bármivel keverhettek. Én azt kívánom, hogy ezt az élvezeti értéket, hogy hú, most egy kis ilyet teszek bele, most egy kis olyat, tényleg, hogy nem Így, varjú szemet meg békalábat teszek bele, hanem olyan anyagokat, ami varázsol, mint egy jó boszorkány, szép igen. Meg átvarázsolja a környezetünket. igen, és amit mit mondanak az édesanyák ezáltal, amit te most elmeséltél, hogy biztonságban érzi magát, mert tudja, hogy van hova nyúlnia, van eszköze, hogy rendbe tegye az adott taknyolást, köhögést, legyen az összezörren az egész család, akkor egy békéltető és mentális kiegyenlítő olajukat. Úgyhogy igen, ezt élvezzétek, így éljétek meg. És nagyon kellemes időszakot kívánunk, olajozott, egészséges ünnepeket, és örülünk, hogy a figyelmetekkel megtiszteltetek bennünket. Sziasztok! Sziasztok, sziasztok! Sziasztok!